Van egy sajnálatos hírem. A húgod meghalt. Nem, ez nem lehet. Nem, ne is mondd. Nyugodj. Tudom, hogy én érzem. Igaz. Itt van benn. Igaz! Hidd nekem! Mi volt? Be kell mennünk, tudom, hogy ott van. Na jó, menjünk be. Állj. 584. A szobája! Láttam valami. Bilcs. Nem baj. Ott van valami! Mi történt? Apukám! Jól vagy? Úristen! Mi történt? Úristen! Jól vagy? Hol vagyok? Kit vagytok? Nyugodj ne kérlek. Tudom, hogy nem is... Mit akartok tőlem? Mit akartok tőlem? Semmi gond, Olivia. Mit akarsz? Nem tudom, ki vagy. Jó, elhiszem, hogy nem tudod, de kérlek, higgy nekem. Volt egy hugod. Nyugi. Látom őt! Ki ő? Nyugi. Jézusom! Ne! Kérlek, ne! Halld meg, Tomi! Miért kell? Mert muszáj elfordulnia, mert fel kell kelni a Barbinak. De akkor várjatok! Hallod?